kedélyen talapzatán egy őszobor, kezébe bőszen szorítja jár, vikamokkomor. Hé, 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 öreg harcos, ne feszíts túl a díjadat. Hé, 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 a kőszíved megszakad. Lazítani, próbálj meg lazítani, nem győzlek tanítani, hogyan csinál. Kell egy kis háromszünet, időként mindenkinek, és aztán megint mehet minden tovább. Jár eléten talapzatán egy kőszobor, kezébe bőszen szorítja jár, vikamokkomor. Hé, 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 öreg harcos, ne feszíts túl a díjadat. Hé, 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 a kőszíved megszakad. Lazítani, próbálj meg lazítani, nem győzlek tanítani, hogyan csinál. Kell egy kis háromszünet, időként mindenkinek, és aztán megint mehet minden tovább. Még! Szeretnek édes, amire képes vagyok, azt mindig megteszem. De már a tempó, amit te diktálsz, nem adom nekem. Szép, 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 mikor ér, hozzám húzolj lelkesen, s éneklem a kedvenc slágerem. Próbálj meg lazítani, nem győzlek tanítani, hogyan csinál. Kell egy kis háromszünet, időnként mindenkinek, és aztán megint mehet minden tovább. Kell egy kis háromszünet, időnként mindenkinek, és aztán megint mehet minden tovább. Köszönöm szépen! Egy kis figyelmet kérnek szépen. Ezt az örömet szerintem már mindenki elmondta, ki nyerte. Én! Nem! Az apáca! Egy öröm! 80 felett már ez öröm. Isztava, így van? 90 felett ez már mennyország. 100 felett megsúgta nekem 101 éves. Igen. 101 év felett ez már. Péter is csak jelentett. Én onnan kérném mindenki, legyen szíves szavazni az apácára. Nagyon szépen megköszönöm mindenkinek, a vámpír meg szerintem sápadjon. Ki a nyertes? Az apáca! Éljen!